Tudod, az a lejáró? Thank you. Akkor át szoktam, hogy ilyen nincs. Thank you. De jó vagy, itt vagy. Na Mizó! Jó vagy. Wait. Mennyi kilométernél járunk? Ilyeneket az ásfeljárókat használtuk, ilyeneket nem bazd az expertek. Azt a kurva besokkoltam mindenben. Egyszerben. Hallod, szerintem az ABC sziklafonon kellett leírni. Vannak ezek a lejárók borzalmasak. Tehát, hogy ezt nem értem, nekünk miért rakták be hobbistáknak. A hegy lefelé. Igen. Tehát, hogy ezt hobbistáknak berakni ilyet, az még extra. Az elsőt nem gondoltam, nekünk is az a baj, hogy... Hát csak akkor mondják azt, hogy hobbistáknak rakják el. Bontsuk a hegyet, az olyan falakat, az meg, hogy 5 méter tolok, 5 méter, Igen. 5 percet pihenek. Tök jó. Tesód? Nem tudok semmit senkiről, hát ugyanabban nem mindig. Előrébb ment, meg mi megvártuk a Viktor, neki letört a fék izéje, akkor a mindenki. Nekünk erre kell menni ott a sárga. Nem, onnan jöttünk, arra kell. Arra jöttem. Te arra jöttél? Nektek majd arra kell menni szerintem. Igen? Van víz itt? Hát én onnan szedegettem össze. Már teleraktam. Hát abból töltöttem, de hogy... Van még ott? Potter? Már pálinkát írtam. Köszönöm. And so he broke his motorbike. Ebbe hívott valaki. Nem baj. Töltsök vele. Bele töltsem a Igen. táskádba? Töltsd már bele. Igen. De töltöttem, de hát már ittam azért. Nekünk merre kell menni? Merre? Arra kell menni. Hobby class here? Sorry? Hobby class? Arra? Yes. Yes, okay. Nem, elég ennyi. Hagyjál, nem kell, nem tölt. Ja. Hát, ha elkapok valakitől valami kakurccal. De hát ittam még azért simán is. Mehet?